Augusztus 20-án este 6 órakor tartották meg Kecskeméten, a Szent István szobornál, az államalapításunk ünnepét. Az eseményen Szeberényi Gyula Tamás alpolgármester mondott beszédet. A mi feladatunk, hogy lehetőségeink és képességeink szerint úgy éljünk, hogy az családunk, környezetünk, hazánk javát szolgálja. Úgy éljünk, hogy figyelmünk legyen a másik emberre, igyekezzünk segíteni, támogatni egymást, mert a mindannyiunk életét gazdagítja, erősítve közösségeinket és összetartozásunkat. Az alpolgármester egy útravalóval zárta beszédét. Ma, amikor a magyar állam születését ünnepeljünk, gondoljunk arra, hogy mindaz, amit az elődeink megőriztek számunkra, igazi kincs. Kincs, amit a szívünkben őrzünk, kincs, ami identitásunk egyik alapja, kincs, amit hazának hívunk. Igyekezzünk hát megőrizni mi is ezt a kincset, hogy továbbatassuk gyermekeinknek, hogy beszédem elején elhangzott Széchenyi idézettel együtt nyugodtan mondhassuk, Magyarország nem volt, hanem lesz. Az ünnepi beszédet követően Göbölyös Károly, az Ifjú Gazdák Bács-Kiskun megyei gazdakörének alelnöke, a Magyar Örökség díjas, Magyarok kenyere, 15 millió búzaszem programot ismertette. Az anyaország után az elszakadt nemzetrészek, majd a diaszpora is bekapcsolódott a programba. A mozgalom indulásakor összegyűlt 10 tonna gabona több mint százszorosára bővült. A csatlakozó gazdálkodók száma pedig szerte a Kárpát-medencében szintén évről évre rekordokat dönt, amely egyre közelebb visz minket a program küldetésének beteljesítéséhez, nevezetesen, hogy minden szükséget szenvedő magyar ember asztalára kerülhessen mindennapi kenyér. A Magyarok kenyere program során összegyűjtött búzából sütött kenyeret dr. Finta József érseki helynök, római katolikus plébános, Kis János evangélikus lelkész és Kuti József református elnök lelkész áldotta meg. Az ünnepi műsorban közreműködött Keller Dániel, felesége Dénes Emőke és Kis Nikolett színész hallgató, a Kiskun Huszár és Honvéd Hagyományőr Egyesület, valamint a Csűrcsavaró Néptánc Együttes. A rendezvény végén a résztvevők megkoszorúzták Szent István szobrát.